Mindenkinek önmesterséget kell tanulni, azonban tanulni kétféleképp lehet. Rendetlenül és rendesen. És 100 tanuló közt ki rendetlenül, vagy ha szabad mondanom, szokás szerint tanul, 10-ben a tanulás több hasznot fog tenni, mintha éppen nem tanult volna, 90-ben pedig több kárt. Az elmének fő tehetségi, praktikai tekintetben véve a képzelet, emlékezet és ítélet. Ezen 3 tehetség egyenlő, vagy inkább egymáshoz élő arányozata alkotja a tökéletesen egészséges agyvelőt. S ha egyik ezen tehetségeknek nagyobb hatalmat vagy kiterjedést nyer, az szinte mindig a 2 más tehetség kisebbülésével s csorbulásával szokott esni. Ki rendetlenül s minden szisztéma nélkül tanul, az emlékező tehetségét terjeszti s képzeletét. Mert bizonyos, hogy 2 idea egy harmadikat szül. S némelyek társaságában ideáink csodálatosan szaporodnak, másokéban szinte elmaradnak, s egyikkel több észt lelünk magunkban, mint másikkal. Ha valakinek egy saját új gondolatja sincs, majd támad 2 oly gondolatból, mely másé, s melyet hallott vagy olvasott, s az észrevehetőleg tán legkisebb hasonlatban sem fog lenni a nemző gondolatokkal. Úgy, mint az állati vagy emberi származat némelykor egy nemzőjére sem üt, vagy tán egyik s másikhoz is csak igen keveset hasonlít. Már a képzelet s emlékezet felemelése s kiterjedése által az ítélő tehetség csonkul s keskeny körökbe szorítatik, pedig ezen tengely körül forog minden embernek mestersége. Nem kell ennek következésében a koponyát többel tömni, mint amennyit az elbír, nehogy az ítélő erő gyengüljön, s tanulni józanabb az életből, az emberektől, mintsem mindig csak nyomtatványokból s a múltból. Senki ne higgye, míg él, hogy tanulásait már elvégezte, hozza inkább a mondást emlékezetébe. Abból, amit nem tudunk, több 100 000 tudós lehetne koholni. Mert bizonyos, hogy azon rész, melyben egy cseppet sem vagyunk jártasok, jóval nagyobb, mint hol egyet s mást homályosan már gyanítunk.